Sziasztok, üdvözlök mindenkit újra itt a csatornámon. Én itt vagyok az aréna teraszán, és mögöttem a Puskás arénát láthatjátok, ahol ma a magyar válogatott a szerb nemzeti csapatot fogja fogadni Európa-bajnoki selejtezőn. És én úgy gondolom, hogy emberemlékezet óta nem volt arra lehetőség a foci válogatottunknak, hogy a normál selejtező csoportból kvalifikálja magát ilyen gyorsan egy Európa-bajnokságra, úgyhogy ma óriási lehetőség előtt van a csapat, jövő héten akár ünnepelhet is a magyar nemzet. Ehhez az kell, hogy egy nagyon jó meccsen legyőzzük a szerbeket, és tényleg egy karnyújtásnyira kerül a 2024-es Németországban rendező Európa-bajnokság. A hangulat garantáltan nagyszerű lesz, mivel teltház lesz a stadionba, a szurkolók már nagyon készülnek, és mivel az előző videómban Litvánia ellen megmutattam nektek, hogy kapunyitás után a stadion körül milyen programok várják a hamarabb kilátogatókat, vagy esetleg a gyerekeket, most úgy gondoltam, hogy nem ezt fogom nektek megmutatni, hanem elmegyek a Verseny utcába, ahol a szurkolók gyülekeznek és megteremtik az alaphangulatot, úgymond alapoznak a mérkőzésre. Úgyhogy ha érdekel benneteket ez a rész is, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljátok ezt a videót, és tényleg tartsatok velem, mert irány a Verseny utca. Miután ez megvolt és megmutattam nektek a Verseny utcai vonulást, utána pedig egy összefoglalót fogok nektek berakni ebbe a videóba, abból a szemszögből, ahogy én láttam a meccset a stadionból. Itt látható mögöttem már az aréna, már engedik befele az embereket, aki szeretne szétnézni bent hamarabb. 6 óra van, úgyhogy még durván több mint 2,5 órát kell várni a mérkőzés kezdetére. De bent vannak a programok, és simán el lehet ezt a 2,5 órát bármivel tölteni. Akár csak azzal, hogy a büfébe sörözik valaki, vagy tényleg szétnéz a stadionba, aki még főleg nem is volt. Úgyhogy gyülekezik a nép, mi meg, mutatom, megyünk a Verseny utca fele. Ott lehet is látni ott nagyon-nagyon messze azt a villogó fényt. Gondolom a rend őrei már kint állnak az úton, és le van zárva az útszakasz. Szerintem lassan lezárják ezt a Dózsa-György utat is. Az előző alkalomhoz képest megelőztem a bajt is, nem fognak megállítani a biztonsági ellenőrzésen. Nem hoztam semmi stabilizáló dolgot a telefonhoz, szó szerint csak a telefonnal fogom felvenni a videót kézből, majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Egyetlen egy valami kérdés számomra, hogy a hang milyen minőségű lesz és mennyit fogtok belőlem hallani, az majd otthon fog kiderülni. Na és innentől kezdve itt van mögöttem a rendőrautó, le van zárva a Verseny utca, és elől már lehet is látni a füstöt, ahogy a szurkolók elkezdtek gyülekezni. Mutatom is.
Na, hát mögöttem a B-közép, láthattátok, hogy milyen hangulatot csinálnak itt a verseny utcában. A stadion meg már ki van világítva. Elég jól néz ki. A stadion területére. Köszönöm szépen! Na, csak hogy most sem menjen egyszerűen a beléptetés. Ahogy megérkeztünk a B-közép előtt, azonnal becsukták az összes bejárati kaput, és azt mondták, hogy amíg a B-közép be nem megy a stadionba, addig senki nem engednek be. De hozzáteszem, hogy a szervezők sem tudják, hogy ez miért van így. Azt mondták, hogy csak nem. Kész. Ha egyszer eljuttok szerintem válogatott meccsre, akkor érdemes megnézni ezt a vonulást, mert egyébként nagyon jó hangulata van. És akkor megérkeztünk a pályához. Gyorsan sikerült letudni, mert nem volt hosszú a sor, elfoglaltam a helyem, jöhet a mérkőzés, hajrá magyarok!
Az igen! Aj, de vagy! Az is gól!
Na, hát vége a meccsnek, és győztünk, hála Istennek, és nem is akármilyen meccsen, mert azt tudom mondani, hogy végig nagyon jól játszott a csapat. Bár azt hozzá kell tenni, hogy a második félidőben azért többször is szerencsénk volt, mert volt 2 kapufa egy támadáson belül, meg 2 gólt is rugott a szerb válogatott, bár mind a 2-t lesnek ítélték meg. Ettől függetlenül az elsőnél nagyon nagy szerencséje volt a csapatnak, mert ha nem ér bele a szerb játékos, amikor lesre intették, akkor az bement volna viszont, úgyhogy ott mázlink volt, 2-1-re nyertünk, úgyhogy tényleg egy karnyújtásnyira van a jövő évi Európa-bajnokság, úgyhogy remélem, hogy ez a videó segített nektek abban, hogy átadja a hangulatot a szurkolótáborról, a vonulásukról, és persze természetesen láthattatok pár vágóképet a mérkőzésről is, benne a 2 magyar góllal, úgyhogy ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, és novemberben majd jövök az újabb videóval, amikor Montenegró ellen lépünk pályára a Puskás arénában. Addig is köszi a figyelmet, és sziasztok!